Hát, rövés területen, itt vannak bodega. Ez egy nádas, hogy milyen lófasz, bocsánat, franc. Lóban kell egy kis mordítság is ötletre. Itt lehet végigmenni is egész a szeméttelepig. Fel lehet jönni. Piros autó, piros Renault, akkor ez egy szó, meg is volt. Sártól. Hát ezt a itteni helyi elnök meg tudja. Kék autó, egy autó, két autó, három autó. Mindegy, ez nagyon dolgok. Hops. Mégis kötőtávja. És megpróbálunk tovább menni. Kicsit behatunk a Dunai-Ipoly Nemzeti Parknak a területére. Teljesen törvényesen. Ami annyit jelent, hogy én itt átsétálok. Magánterületnek nem számít, mert akár át is sétálhatnék. Magánterületnek nem számít, ugyanis akkor körbe kéne keríteni kerítéssel. Szerintem még a táblák mellett is be lehetne menni. Most azért én nem sétálok annyit. Ennyire egyszerű ez az egész történet. Szép. Hát ezek nem a elnök. Kék, akkor szerintem sűrű pofonoztásra fele jönnek. Na mindegy. Hú. Na itt vagyok. Ugyebár ez természetvédő terület, ami arról szól, nyugodtan hétköznapi civil ember is bejöhetne. Csupán ne szemetelj, ne rakj tüzet, stb. Strázsolhegy, torony, stb. Csinálva nem közelítek rá. Csak hogy a természetvédő terület is fokozott, oda kéne figyelni, akkor mitől egy nyíres húsnyás, mindez egy gazdas. Na mindegy. Ennyire egyszerű. Ha valaki fél attól, hogy tábla alatt nem jön, akkor átjön itt. Jó, kicsit megyünk tovább. Leteszem egy bantigolni, azért nem egyszerű.